Akkor nappal éjszaka ciklus. Késő délutánra van állítva nekem 6 órára az idő, és már indul is a naplemente, kezd sötétedni. Lehet látni, hogy milyen szépen elmennek a fények, lemegy lassan a nap, ott a naplemente, eltűnik szép lassan. 7 óra van, már elég gyorsra van állítva nekem a idő, és már itt a teljes sötétség. 7 óra van, nyuszi, az éjszaka is megy. Van itt egy ház, benézek. Felkapcsolom a elemlámpát, mert ebben nagyon sötét van, nincs benne semmi, úgyhogy nem érdekes. Elemlámpa lekapcs. Madár ugyanúgy elrepül, halak úszkálnak, mintha mi se történt volna. Néni sétálgat. Arrébb van egy bácsi, az is sétálgat, annak pedig valami elemlámpája is van. Hát elemlámpa nincs nála, úgyhogy lehet, hogy a szeme világít neki. Mindegy, nem érdekes. 9 óra van már. Már 10 óra. Visszanézek a házba. Ups, itt már van valami. Egy ágy. Itt lehet aludni. Megnyomom az E gombot, hogy aludjak. 1-től 8 óráig választhatok, hogy mennyit alszom. Számbillentyűkkel kiválasztom, hogy én most alszom 6 órát. Megnyomom az Entert, számolja az órákat. Oké. Kimegyek, és valahol itt fog jönni a napfelkelte 4 óra körül. Várom a napfelkeltét. 4 óra. Reggel 4 óra. És már kezd világosodni. Gyönyörű szép. Bal oldalt lehet látni az értékeket menet közben, hogy miként változtak, és nézzétek meg az árnyékok milyen szépen kúsznak. Persze ez nekem nagyon gyorsan van állítva 932-re. Lehet látni, hogy a nap milyen gyorsan szalad fölfele, már ebből elég is ennyi. Nézzük akkor. Van itt egy kő. Fizika bekapcsolva, mindig aktív. És a viselkedése pedig a nappal éjszaka. Ez persze rögtön a start pozíció mellé van állítva. Kezdeti szög, ez határozza meg, hogy milyen napszakkal kezdünk. Ez nekem a késő délután, ez -180-tól plusz 180-ig terjed. Az az idő, ez 1-től 1000-ig, hogy milyen gyorsan teljen nekünk a napszakok. A diagnosztika, ha be van kapcsolva, akkor itt oldalt jelennek meg az adatok. Amit szeretnék még elmondani, hogy a kezdeti értékekre figyeljünk, azt legalább egy képernyő képet csináljunk róla, hogyha később elállítgatnánk a dolgokat, tudjuk, hogy mire kell visszaállítani, ha nem működnének rendesen. Ugyanis ezt egy táblázatba kezeli, beírja az adatokat egy táblázatba, és hiába módosítok ezen, és visszarakom az eredetit, a táblázatban beírtak, benne maradnak. Tehát egyszerűbb, hogyha egy kezdeti fotót vagy képmetszőt készítünk róla.
amiket nekem állítgatni kellett, majd teszek be erről képeket, hogy miért nem működött ez a rendszer nekem rendesen, ugyanis a nappal jó volt, azzal nem volt gond, amikor átment éjszakába, az ég elsötétült, de egyébként ugyanígy normálisan lehetett látni mindent, és eleinte én a minimum értékeken állítgattam, mert azt gondoltam, hogy az nem jó van beállítva. Pedig amikor először reggel indultam, akkor elég sötét volt, de amikor éjszaka visszaállt a sötétre, addig nem, akkor már nem volt ez megfelelő, és rájöttem arra, hogy ez a két érték az, ami nem volt megfelelő a gyári beállításoknál. Ugyanis nem számolt annyit vissza belőle az éjszakára, hogy megfelelően sötét legyen. Ezen felül itt van még egy beállítás nekem. Itt be lehet állítani egy kiváltó effektust, ami nekem az ággyal van összekötve. Vizuális logikával. Az, hogy aktiválja ezt. Tehát 10 órakor nekem megjelent az ágy, amelyik a sleep viselkedést kapta. Ugye itt beállítottam szintén, hogy mindig aktív legyen, viszont ne jelenjen meg az elején. A viselkedése nem bonyolult, milyen távolságra vagyunk tőle, hogy érzékeljen, hogy aludjál, egy szöveg a működéséről, hogy 1-től 8 órát tudunk aludni, írjuk be és nyomjuk meg az Entert, itt jelenjen meg, lehet hozzáadni egy globális effektet, hogy ez hozzá legyen adva, vagy visszavonva belőle. Ez ugye lehet életerő, vagy pihenés, vagy bármi, ezt hozzá lehet adni, hogyha egy túlélő játékot készítenénk. És egy hangot lehet hozzáadni, mondjuk lehet egy horkolás, vagy egy durmolás. Ez a kettő így összhangban tökéletesen tud működni. Úgyhogy ezzel azt gondolom, hogy mindent taglaltam. Van egy ilyen light control, de ezt igazándiból még nem tudom, hogy micsoda. Gondolom fényt lehet szabályozni valahogy. Aztán itt van ez a hölgy nekem. Egy karakter viselkedése van, és járőrözik. Ezekhez a zászlókhoz van hozzárendelve, az van nála beállítva, hogy folyamatosan kövesse az utat. Aztán itt van nekem ő, neki szintén járőr viselkedése van. Neki az van beállítva, hogy véletlenszerűen sétálgasson. Annyi még, hogy ő mindig aktív, a hölgy viszont nem volt mindig aktívra állítva, tehát ő mindig fog járőrözni, a másik pedig nem. Viszont ez, ami be van állítva, ide ez a világítás. Ez egy egyszerű fény, effektus, értékekkel beállítva, vagy spotlámpa, meg ilyenek, és a flash NPC elemlámpa viselkedést kapta. Itt annyit tudunk beállítani, hogy milyen távolságra legyen a lámpa tőle, mi legyen a neve, amihez hozzá van kötve, ez a Beast őr, tehát ő, neki a neve ez, kerül
ide. És hogy milyen pozícióban legyen a fény. Vállról induljon, fejről vagy kézből. Ennyi gyakorlatilag. És ezzel is tudunk egy szép effektust, vagy szép történetet csinálni a játékunkba. Még szerettem volna belerakni egy éjjel látó viselkedést, hogy azt is kipróbáljuk, de sajnos az nem működött. Valamiért nem volt használható, úgyhogy ezt még nyomoznom kell, hogy mi lehetett ennek az oka.